Sziasztok, srácok! Ma autóval szeretnék innen kimenekülni, úgyhogy ez a terv. Remélem, hogy sikerülni fog, és most ide fogom csalni. Na gyere! Na gyere akkor ide. Jó? Remélem, hogy ide fog jönni, és akkor erre kimegyek. Elsőnek áramot szeretnék generálni, és akkor felnyílnak a kapuk. Most ez a terv. Csak elsőnek ide szeretném csalni. Várjatok, hogy ezt is lenyitom. Itt van! Itt van! De megijedte, hogy kúszik, mint egy kígyó. Mert ő is egy kígyó. Jó, gyerünk fel. Jó. Ez jó kis taktika lesz, mindig ide csalom, ahol éppen vagyok, és akkor fixen el tudom kerülni a találkozást. Jó? Ó, a francba. Jó, de ez legalább megvan. Jó. Jó, körülnéztem, egy kis cointért. Na, nem jön ide? Vagy mi lesz velünk? Jó, hogy gyerünk le. Ó, szuper! Szuper! Jó, mi a következő terv? Most keresnünk kell. Azt a minden is kaszok. Nagyon megijedtem, tele lett a gatya. Nagyon lesprintelt a lépcsőn ezek szerint. Jó. Na, akkor gyere ide. Ha mennyire aktív vagy. Te nyanya. Akkor gyere csak ide. Na, mit akartam? Ja, most keresnünk kell. És nézd meg, nem jön ide, ha megőrít. Na, gyere már, ne imádkozz, vagy nem tudom, mit csináltál ott. Mozduljál meg. Jó? Mit akartam keresni, srác? Ne, mit csinál ez a... Belagolt, és megfordult. Vidd egy, feljövök. Feljövök addig ide. Fú. Gyorsan leejtek egy képet, és akkor itt le fogok ugorni. Á, és hallom az autót. Jó? Gyere te, bánat. Jó? Hogy lesprintelt a lépcsőn, halljátok? Jó? És itt a kártya. Ez kell nekem. A telefonos kártya. Jó? Így közben megállok, és nézem, hogy merről jön. Tehát ez a telefonos kártya kell nekem, és azt hiszem, az meg a kódos ajtónál lesz. Jó. Oké. Ezt gyorsan oda bedobom, még nem hívogatok senkit. Jó, dobd el. Dobd el. Mert ide jön. Oké, nagyon jók vagyunk, srácok. Most a következő terv pedig az lesz, hogy ki kéne valahogy menjek az autóhoz. De hogyan? Vagy hol van az a kis helység, vagy ajtó, ahol én ki tudok menni. Azt hiszem, ott van a lépcső mellett egy ajtó, az a mosodához vezet le. Az nem tudom, hogy nyitva van-e. Úgyhogy azt meg fogom nézni, csak közben azt hiszem itt van, ha jól látom. Na jó, akkor gyerünk. Jó, gyerünk. Remélem nincs itt. Ne! Ó, francba. Na
Na, gyere már! Vaksi, gyere már! De hangos volt. Ne! Majdnem felakadtam. Közben megnézem, hogy nyitva van-e. Nem, nincs nyitva. Jó. Nem baj, hogy meglátott. Most kéne keresni egy kivezető utat, ami levisz a mosodához. Hát akkor gyerünk le. Jó? Úristen, de megijedtem. Jó, az utolsó nap. Azt a kurva, nagyon megijedtem, bocskacok, ha csúnyán beszéltem. De még a hideg is kirázott. Na, mindegy. Na, csaljuk ide. És nagyon be van veszve. De veszett ez a nő. Tiszta méreg, tiszta ideg. Na jó. Na, gyere. Gyere rám. Most akkor a következő terv, hogy... És nézd meg, megint nem vesz észre, megint ott mantrázik. Na, gyere bár. Te veszedelem. Jó? Jó, akkor ki kéne menni. Jó? Na, gyerünk ki. Hát hogyha. Akkor ilyen kis szellőzőket most meg fogok nézni, vagy nem tudom, hogy mi ez. Jó? Mert azt hiszem, itt van egy ilyen. Úgyhogy ezt most megnézem. Oké. Jó. Na most merre menjek? Jó, ez semmi. Remélem, hogy ide nem tud bejönni. Bejönni, lejönni. Jó, nem mindegy, gyerünk itt fel. Oké. Ez nem tudom, hova vezet. Jó. Na jó van, srácok, vettem még 50 cointért egy napot. Ezt nem hagyom annyiba. Úgyhogy... Gyere! Gyere ide! Úgyhogy vettem egy napot, mert ki akarok innen menekülni, de ha nem sikerül, akkor így jártam. Majd a következő videóban akkor kijátszom. Gyere már! Muszáj így csináljam, mert így legalább tudom, hogy követ, meg itt van a mögöttem. Úgyhogy ez lesz a taktika. Mert ez az én taktikám. Jó? Itt is szétnézek. Hát ha ad valami olyan tárgyat, ami nekem kell. Jó? Jó, itt is szétnézek. Itt egy feszítővas. Szerintem ez nem hiába van itt, úgyhogy akkor valamit szerintem majd fel kell feszíteni. Hol van? Úristen, mit csinál ez a nő személy? Mit csinálsz? Te idióta. Te nagyon beteg. Te beteg vagy. Kezeltessed magad. Fúskocok, nem tudom, hogy hol volt, de nagyon a hátam mögött volt, és nagyon is leütött. Úgyhogy eléggé be van veszve ránk a nővér. Hát gondoltam, hogy nem tudom kijátszani, de nem baj. Legalább egy kicsit a pályát is
így felfedeztük, úgyhogy a következő videóban megpróbálom kivinni ezt az autós részt, mert azzal szeretnék kimenekülni, úgyhogy köszönöm, ha velem tartottatok, nyomjatok egy lájkot, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!